Ám a motorszerelők élete nem csak játék és kacagás. Gyerekek, hallottatok már a gonoszról? A csúf piros Zétek 35-ről? Hát íme. Én csak azért készítek róla egy röpke kis videót, mert teli van jobbnál jobb technikai, mérnöki megoldásokkal. Na, történt az eset, az ügyfél arra panaszkodott, hogy beköbdösi a gyertyát, ki kell tisztítani, mert ugye akkor nem indul. Én megnéztem akkor a motor ciclét, és rájöttem, hogy ez kormolja is egy kicsit a gyertyát. Hozzá kell tenni az előzményekhez, hogy ezt a motorkerékpárt újkora óta, az első pillanattól kezdve itt az X-Motors Sufni Tuningba tartjuk karban, idézőjelbe. Tehát én pitakolom eme motor kecskét, most viszont elérte a vég már másodjára, mert aki ebben a motor kecskében, ebben a motor, meg kerékpár, meg motor, bicikli kerékpár, vagy mi a bánatos faszom ennek a megfelelő megnevezése, ugye már kétszer érte el a vég, és az bizony első heteiben elérte a legelső bűncselekmény, amit elkövetett önmagával, mégpedig azzal, hogy ugye ezek a kínai fos talicskák, mert ez nem más egy fos talicska, ugye amikor megvásárlod, mondjuk most már, bár nem tudom, lehet, hogy most is lehet kapni, sőt, biztos, hogy lehet kapni valami majd nem tudom, 400-500 ezer forintért, de csak már azok injektorosak, ő ugye még egy karburátoros, amit a macskám is megbír csinálni. Ugye, hogyha nem cserélt ki egy megfelelő NGK-ra a gyertyáját, a eredeti gyári, amivel kiadják, most nem tudok nektek olyat mutatni, mert már ebbe is egy NGK gyertya van, ami úgy hangzik, hogy CR7HSA, ilyen kis mini gyertya. Ugye ezt, hogyha a kínait hagyod benne, annak leszokott válni a porcelánja, és itt összekuszálja a dolgokat, úgyhogy ennél a motorkecskén is, nem is tudom, 2000 km sem volt benne, amikor ugye dugattyút, hengert és hengerfejet is kellett nála cserélni, mert szétbaszott mindent. Most pedig ugye az ügyfél arra is panaszkodott, hogy menet közben csattam mindig egy nagyot, most akkor én meghallgattam, és hát mondom, igen, vezérmű láncot kellene cserélni, de mivel nem érek rá, így a kedves ügyfélnek mondtam, hogy hajtsad, amíg szét nem potyogsz, hogyha szétpotyog, majd akkor kibasszuk belőle a blokkot, akkor veszünk bele egy másikat legfeljebb, mert ugye az gyorsan megvan, nem érek ezzel a kecskével foglalkozni, és utána jött a következő probléma, hogy elment a boltba az ügyfél vele, vagy fodrászhoz, vagy körmöshöz, vagy az edzőteremben, nem tudom, hogy hova ment el vele. Lényeg, hogy hazajött vele, és tiszta olaj lett a ruhája. És amint lehet itt látni, a vezérműlánc annyira csapkorászott már, hogy kikezdte a hengert, és itt jött kifele az olaj. Én ezt leszervizeltem, beragasztottam vasragasztóval, mert ugye mondtam az ügyfélnek, hogy még mindig nincs időm ezzel a szarrakással foglalkozni. Ezt az ügyfél tudomásul is vette, és továbbra is így járt vele. De a ragasztó az egy idő után, ugye lánc, eszterlánc csak csapkodott, mint az állat, és a ragasztót is kitörte, és megint csak újfent összeolajozta a csinos cipőkét. Ja, egyébként ez
egy gondos gazdától, hölgy tulajdonostól, egykerékmentes, csutkázásmentes motor cicle, úgyhogy ez nagyon karra van tartva, ez megmosva is csak akkor van, gyerekek, amikor esik az eső, hogy nehogy rostásodjon. Na, most viszont ugye úgy gondoltam, hogy szakítok rá nem sokat, egy kis időt, ugye tudtam, hogy a vezérműlánccal van probléma, meg is vettem a vezérműláncot, meg is vettem hozzá, ugye Moretti hengert, dugattyút, mindent is megvásároltam hozzá. Itt vannak, kérlek szépen, van itt ugye vezérmű, keréktő, keze, vezérműlánc, vezérmű, spanolók, mindent is megvásároltam hozzá, meg ilyen gumigyogót is vásároltam, vagy műanyag gyogót is vásároltam, mert az az első kitekerésnél elpattant a picsába. És amikor leszettem róla a hengert, akkor szembesültem vele, hogy itt valami nagyon nagy probléma van. Mert teli van a blokk fémmel. Ugye ennek nincsen külön olajszűrője, papírszűrő, amit cserész, ugye szét kell szedni a blokkot hozzá, és akkor itt van egy előtét szűrő, semmi több. És ahogy itt leskelem, ugye ez volna neki a feszítője is, meg mit tudom én, mi is, ugye így jöttek ki belőle a cuccok. Mindjárt összeválogatom nektek, hogyha össze sikerülne, de lehet, hogy csak az új alkatrészsel bírom megmutatni. Ugye ebben azért teszem föl, mert egy kicsit érdekes, tehát érdekes technológiai megoldások vannak ebbe a motorba. Ugye, ez a dolog Satz per kb. Ez meg, ugye, ide a hengerbe, jól mondom, ez megy bele a hengerbe, vagy ez megy bele a hengerbe, ez ott színel, ott középen, innen oldalról kap egy ilyen csavaros tengelyt, és akkor ez itt a lánc, azt csináld, már úgy mozogja, hogy én akarok. Ez itt színel benne, ugye a lánc közepén, ez a bánat, ez itt színel, ott színel, és akkor oda jön a lánc, ugye ez a bigyó, ez feszíti a láncot ezen a segéd karon keresztül, ugye egy rugó előfeszítése van, de ahogy én nézegettem, mivel van benne egy golyószelep, tehát az olajnyomás is ugye feszíti ezt a rudazatot, és akkor ez a kerék feszíti így itt a láncot. Ez valójában emez, csak egy rezgés csillapító legyen, hogy ne vergődjön a lánc, ugye értelemszerűen a henger fejnél meg ugye van a vezérkerék. Ez a felső, ugye, az meg a főtengely végén van a másik lánckerék, ami nincs is elkopva, de a másikat is megmutatnám, hogy olyannyira kopott el. Olyannyira van elkopva, de nem is ez a fő lényeg, hanem az a fő lényeg, hogy életemben először szedek szét egy ilyen talicska fost, és akkor lestem én, hogy mi a bánatos faszom ez itt, mert ugye ez konkrétan, ez a bigyó, hogyha én megtalálnám nektek, az valójában nem árt semmiből, csak ennyi. Ennyi. Ez. Tehát ez az új, ez a használt, ami teljesen elkopott. Tetszik látni a különbséget? A másikat, hogyha megtalálnám, de szerintem nem tudom, hogy hova basztam.
de a másik az valójában csak, tehát ez az új, ez az alátét volt meg. Ez az alátét volt meg, ugye, ami ide kellene egy tengelynek lenni, ami erre rámenne. Ez rámenne oda. De ez, mondom, csak a közepe volt meg, ez a dolog, ez ennyire elkopott, erről a tengely is lekopott, meg minden is elkopott, és ilyennel van teli. Ilyen fémsárral van teli a blokk, de totál metál, és nem is ez a lényeg. Nem is ez a lényeg, hanem itt van ez a bigyó. Mondom, ez biztos a vezérmű lánc vezető alulról. Ugye vezérmű lánc vezető. Nézegetem jobban, ugye ebbe van egy tengely, átmegy a másik oldalra. Ez a kis tengely, ez itt egy menettel kapcsolódik ez ide bele, ez erről ki se bírod venni, csak a másik oldalról tudod egy spec szerszámmal kivenni, mert ugye ott kell tekerentyűzni abba a furatba. Igen ám, de ezen az oldal, gyerekek, ezen az oldalt van neki a lényeg. Ugye a tér kiszorításos olajszivattyú. Ez így jön. Ez így jön össze, így. Hopsz. És a másik oldalról mindjárt, csak egy kézzel nehéz. Másik oldalról a vezérmű lánc hajtja meg ezt a lánckereket, mert ez egy lánckerék lenne, gyerekek, de erről az összes fogat ledarálta a lánc, az összeset. Mert ez a vezérmű láncon keresztül ugye van egy tengely, ami átmegy a másik oldalra, és meghajtja itt a szivattyúnkat. Tehát ez a motor, amikor elkezdett csapkodni a lánc, ennek már onnantól kezdve nem volt olajzása, és nagyon, de nagyon sokat elment, még így olajzás nélkül is. Na, erre varjatok gombot. Olajzás nélkül ment a motor ilyen szennyeződéssel. Brutál metál, tehát ez a kínai tud valamit, gyerekek, tud valamit a kínai, és annyira sok olaj nincs benne, mert 1 liter sincs benne, tehát maga a főtengely csapágy is, illetve a hajtókar csapágy is, ugye a főtengely befúrt, ugye furaton keresztül kapja meg az olajzást, ugye a kisdeknin keresztül, egy fúvókán keresztül, és nem ragadt meg, gyerekek. Most csak azért van megragadva, de nem akarom megmozgatni, mert ahogy itt féktisztítóztam, ugye maradt szutyok, azt befújtam oda, bázd meg, úgyhogy most ugye szétszerem, és akkor majd nagy nyomásúval, meg benzinnel, meg mindennel is, ugye ki kell mosnom ezt a szent lófaszt közüle, aztán, hogyha nem zsigerű, akkor főtengely csere is. Úgyhogy ez milyen érdekes dolog már, hogy a vezérmű lánc, de onnan is lehet látni, hogy teli van. Teli van ilyen szarra. Full teli van. Milyen érdekes mi. Azért csinálom ezt a videót, hogy nem mindig csak nagy motorok legyenek, meg nem mindig csak olajcsere, fékfolyadékcsere, meg első teleszkóp. Ez érdekes, mi? Apám, hogyha ezt valaki nekem mondja, én ezt el se hiszem. Ez, gyerekek, egy lánckerék lenne. Most nem tudok olyat megmutatni, mert olyat nem is vettem. Ilyet nem is vettem. Tehát ennek ilyen fogazású lófasznak kell lenni, ami oda jön, és akkor valójában a olajszivattyút ugye egy átmenő tengellyel hajtaná meg. De ez nem hajtott.
és ez a motor, ez nagyon sokat elment így. És nem ragadt meg. Tehát tök jó a henger is, nem olyan rossz a dugattyú se. Tetszik látni? Teljesen patika. Nem billegett a dugó se. Jó, mi? Na, erre varjatok gombot. Úgyhogy még meg lesznek vásárolva hozzá, hát egy olajszivattyút is azért vásárolni fogok, meg ki tudja. Ezt már innen szemmel láthatóan itt már nem kell hézagot mérni, mert oda lett, tehát itt a nagyját felfogta ugye ez az előtétszűrő, de ugye az a finom, mint az üzemanyag is, ugye amikor be van rozsdásodva a tank, azt is ugye nincs az a szűrő, ami felfogná. Meg egy másik érdekesség, ugye itt van, ez van a főtengely végén, ugye ez hajtja meg a primer tengelyünket, és ez, gyerekek, nem csavarozva van, hanem ez a szent pikula csak ide fölmegy, és gyerekek, egy ilyen drótból, mert ez nem a cél, ez egy sima drótból meghajlított faszomgyon ide, és ezt tartja. Tiszta röhely az egész, bazd meg, de szó mi szó, megy. Ennek ellenére, gyerekek, tőt, elmegy a boltba, elmegy a fodrászhoz, elmegy a körmöshöz, elmegy az edzőterembe, elmegy az albán pékségbe, meg mindenhova is. Csak az a legnagyobb probléma, hogy most mondom, már nagyon sokat rágta a fülemet az ügyfél, aztán mondta neki, hogy jó, most délelőtt szétkapom, aztán megérkezek az szétkapom, összebaszom, azt akkor hajván, délután már mehetsz vele. Egyébként slick gumik vannak rajta. Teljesen fasza. A fék az soha nem jó rajta, azt mindig állítgatni kell, egyszerűen olyan kopós. Nem a fék pofa a kopós, hanem maga a fék dob kopik el. Mert szerint be van ugyan, ugye ez egy alumínium, valami faszom, ötvözet spiáter tököm, be van ugyan acélozva, de az acél az annyira bili anyag, hogy az kopik el, nem a fékbetét, és akkor visszatérve itt az ügyfélre, hogy mondom, majd gyorsan összerakom, egyébként itt van neki egy olyan dolga is, hogy itt motorcicle hajt, itt meg a zsíros kenyér hajt, itt meg a manusz hajt. Tehát itt lehet sebességet váltani, tehát maga ez az üres, és ez a sietség. Na, úgyhogy a ügyfélnek csak annyit tudok mondani megint, hogy hát sajnos ez ismételten nem lesz kész, csak ki tudja mikor, úgyhogy nem is tudom, hogy kapok-e vacsorát, mert ugyanis a kedves ügyfél az a felesége. Na, úgyhogy ennyit erről a kis Zétek 35-ös fostalicskátról, hát majd a nejem megvárja, vagy beidegesedek, beballagózva, ezeknek egy újat, ezt meg kettévágom, meggyújtom. Na, az Isten meghágjon benneteket.